az előző rész tartalmából. Túra kommandó. Mondja, kezdesz már hozzászokni az, hogy ilyenkor erreggel kelünk? Ma megbeszéltük, nem megyünk messze. Igen, ma a Velencei tóhoz megyünk és Székesfehérvárra. Igen, igen, emlékszem. És én megyek sétálni, biciklizni, hajókázni, ti pedig úszni. Végbormozni. Hát az ugyanaz. Nem, a Ripperferiek hívtak, hogy most éppen ott pihennek, és elhívtak minket végbordozni, úgyhogy én biztos, hogy kipróbálom. Ezt nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. Én vízisíjelni akarok. De úgy... akkor jössz velem. Persze, persze. Úgy akarok vízisíjelni, mint David Hasselhoff, ha vízisíjel. Pont úgy. Vízisíjel. Tudod, így futott a tengerparton. Hát akkor úgy, ahogy ő futott, úgy fogok én vízisíjelni. Viszont tudjátok, mit néznék meg nagyon? Az, amit mondtak nekünk, hogy Gárdonyban van valamilyen vár, valamilyen rönkvár, ami az EGRI várat mintázza. Nagyon jó ilyen kis, nem tudom, interaktív programok vannak, hát szerintem, hogy valamelyik csoporthoz csatlakozunk. Ilyen csak, hogyha vár, tudjátok, amit a múltkor is mondtam, a Székesfehérváron van a Bori vár. Ez egy nem mesterséges, hanem épített vár. Egy kis mesebeli kastélynak tűnik így a képekből. És a nap végére mit tervezünk? Szerintem menjünk be Székesfehérvárra. Kicsit sétáljuk a szombat. Irány. A túrakommandó úti célja ezúttal tehát a Velencei tó, valamint a királyok városa Székesfehérvár. Induljon a nagy kaland! Első állomásunk Gárdony. A gárdonyi rönkvár igazi kalandos programokat kínál az ide látogató gyerekcsoportoknak. Sziasztok! Sziasztok! Jó reggelt! Sziasztok! Szeretettel köszöntünk benneteket itt a rönkvárnál, Gárdonyban. Ez a vár, amit itt láttok mögöttünk, ez a rönkvár, ez most nyílt meg áprilisban, és tulajdonképpen az EGRI várat másolja, és mindenféle kalandos mókákat lehet itt eljátszani. Két gyönyörű szép csapat vár benneteket, második osztályosok a helyi iskolából. Az egyik csapatot hogy hívják? Elkiáltjátok magatokat? Fekete Skorpió! És a másikat? Hópárdú. Hát ez kevésbé félelmetes azért. Egy-egy csapatot választatok. Mi megyek a fiúkhoz. Jó. Én is idejövök a lányokhoz. Akkor ide. Szuper. Mi te oda mész? Párducok szimpatikusabbak. Akkor gyertek be és kezdjük el a játékot. A küzdelem három versenyszámból áll majd, és a legvitézebb csapat kitűzheti a dobóbástya tetejére a győzelmi zászlót. Vigyázz! Kész! Raj! Puska! Hajrá, Viszlígó! Szép volt, Szilva! Eddig a te csapatod vezet. Lehet, hogy Petyának mégis meg kellett volna gondolnia, hogy hová is áll. Nekem úgy összességében nagyon tetszett, hogy egy picit újra gyerek lehettem, és a tesi tanár keménysége az meg úgy visszahozta az általános iskolás éveimet. Zseniális volt. Jákob keményen, Marci, nagyon jó lesz, Samu befeszít, Pisike meghúzza, Juhász úr irányítja a csapatot, gyerünk! Szóval mi a véleményetek? Szerintetek mi nyerünk? Igen! Hát persze, hogy mi nyerünk! Na húzzátok, fiúk, húzzátok, lányok, ez az! Petya, inkább az erődet fitoktasd, ne a szád járjon! Ugye? Utoljára kötelet, talán gólyatáborban
lehet, hogy akkor húztunk utoljára kötelet, és akkor sem jártunk nagyobb sikerrel, mint most. Fantasztikus csata volt, döntetlen, egy csillag Kópárducéknak, egy csillag Skorpióknak. Gratulálok! Utass lefele a következő játékhoz! Jöjjön a mindent eldöntő játszma, a csaták csatája, a kíméletlen rongylabda csata! Az, hogy minél több rongylabda visszakerüljön az ellenfél tér felére. Ne dobjál senki se a labdát. Ne dobjál. És a végén, amikor 58-59, akkor eldobjuk. Jó. Manya, Petya, olyanok vagytok, mint a rossz gyerekek. Ennyi az idő, mennyi idő van még? Visszatartani a tányomokat! Kérem, ez egy nagyon húzó csapat volt. Számoljuk meg, hogy hány labda maradt itt. 6. És ott? 3. Ők nyertek! Én örültem a győzelmünknek. Kicsit bíztam a döntetlenbe, de az lehet, hogy túl sportszerű lett volna. Így volt ez jó. Srácok, nagyon ügyesek voltunk, nagyon jók voltunk, így is értünk el pontot. Szerintem nem szenvedtünk vereséget, az, hogy nem kaptunk csillagot, az nem jelentett semmit. Hogyha még lett volna többféle feladat, akkor biztos, hogy helytállunk mi is ugyanúgy, mint a Céváik csapata. 1, 2, 3. Jó volt ez a játék. Mi nyertünk. Nem gondoltad meg magad, Manya? Nem. Én semmi vízbelsőset nem szeretnék, és már ott jön a biciklim, nézzétek. Frankon ide rendelted? Ez a legjobb szolgáltatás Manya, a világon. Ez nem egy bicikli, ez egy autó. A mai nap során nekem ne kelljen wakeboardoznom, és néhány esős, kelős, vízbe pottyanós produkciót előadnom a többiek előtt, ezért az a terv, hogy elmegyek bicajozni egy biciklitúrára, és aztán kicsit kenúzni. A Szúnyog-szigetre akar menni, az mennyire van innen? Hát az a tókörnek pont a felénél, tehát 14-15 kilométerre van innen. Mondja, hogy már 30 kilométerre tekelsz egy tó mellett, akkor ez már a Balaton. Vigyázz magadra, jó, Manya, csak akkor jó utat! Puszi! Szia, Manya, vigyázz magadra! Sziasztok! Vigyázz magadra! Szia, Manya, szia! Már nem halljon. Szia, itt a térképed! Nem itt el a térképed. Ajaj. Ez gyors volt. Mindegyon nem is kellett gondolkoznunk azon, hogy elhagyjuk. Minek az embernek ellenség, ha ilyen barátai vannak? Manya tehát elkerekezett a Szúnyog-sziget irányába, Szilva és Petya pedig a Velencei tó felé veszik az irányt, ahol a Rippel fivérek várják őket. A Túra Kommandó mai sztár vendégei Rippel Ferenc és Rippel Viktor. Hello, jó reggelt! Sziasztok! Jó reggelt! Hát, amit már tanultok. Igen, mi egy kicsit már készültünk. Micsoda hátizsákod van. Jaj, itt a baba teli, is! Teli van mindenféle kérdésztővel, ja, hogyha beleborulnék, akkor Szilvának legyenek cuccai. Ja, a legkisebb Rippel, Rippel Herkules. Ő is eljött velünk, hiszen most az elmúlt pár hétben azért pótolom azt, amit az elmúlt hetekben elveszítettem. Egy nagy műsort raktunk össze bent a sportcsarnokban, most ment le a premier, a világpremier, és ez meggyötört minket testileg, lelkileg, de hát azért... De jól sikerült. Jól sikerült, persze minden rendben volt vele, a közönségnek tetszett, tehát ez ami nekünk a legtöbbet számít, amikor ott áll az ember a színpadon, és akkor tapsolnak. Ti itt maradtok, vagy jöttök ti így csúszni? Szerintem ők itt maradnak. Hát, te igazi nőcsábász vagy már. Ez már itt terelem. Na, sziasztok. Rukkolj neki! Jó csúszás! A Rippel testvéreket nem féltem annyira, de Szilva, Petya, azt hiszem felköthetitek a gatyátokat. Örülök neki, hogy megpróbálkoztak ezzel a extrém sporttal. Szerintem nem lesz a ti számotokra olyan nagy kihívás. A tétekre talán egy kicsit nehezebb lesz, de biztos, hogy meg fogjuk tudni oldani. A pályán bármelyik részén elestek, akkor a kötelet majd elengeditek, úgyis esésnél. Én nem. A kötelet mindig fogni kell. Úgyhogy gyertek, megmutatom nektek, hogy milyen felszerelésekkel tudunk nektek szolgálni. Az a helyzet, hogy egy picit tartok ettől az egésztől, mert az egyensúly érzékem már egy párszor cserben hagyott. Na, fogd a kötelet, ha a kezedbe azt már nem engedjük el. 3, 2, ha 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 ha.
a helyzet, hogy félig elégedett vagyok. Nagyon meglepett még így is, tehát így mondta Laca, hogy mi fog történni, de erre nem lehet felkészülni, tehát főleg olyannak, aki ezt még sose próbálta. És ott merülni fog. Kész csak, elengedte, jó van, jó. A folytatásban. Ezt na, a gicsparádét. Nekem tetszik. Előfordul, hogy manyával így nézeteltéréseink vannak. Egy nagyon jó kis biciklizést és egy nagyon jó kis hajókázást ejtettem meg. Nem mondhatnám magamról, hogy egy rutinos evezős vagyok, de a tájat fotózni, nézelődni nagy örömmel. Képzelj el, közben a Szilva és a Petya wakeboardoznak, úgyhogy ahogy én ezt itt érzem most, hát nem túl meleg a víz. Azért ez fázós. Örülök, hogy én ezeket a vízbe pottyanó sportokat nem annyira vállalom be, mert... Itt az evezés közben még egy kis hevülés is éri az embert, melegebb lesz. Itt nagyon kellemes. Nézzük meg, hogyan alakul az adrenalinra vágyó kistársaságunk délutánja. Én is megyek, megyek az kicsi után. Adjatok egy kötelet gyorsan. Jó, jó, jó! Bevette a kanyar. Az első érzet, ahogy rákerült a deszka a lábamra, megfogtam ezt a handit, most már azt is tudom, úgy hívják, és éreztem, hogy ez nagyon jó lesz. Ma ő lesz a barátod a mai nap folyamán, ez lesz, így van. És most maradjövel. Ügyes! Na, teljesen profi, nagyon szuperül csinálta, nagyon jó. Hát én csináltam. Magamon is meglepődtem, hogy mennyire jól ment. Olyan ez, mint a síelés. Pontosan úgy kell mozogni, mint a síelés, csak víz van alattad. Arra az egyre kellett figyelni, hogy kanyarban nagyon-nagyon megránt, de a végén már azt élveztem, hogy sokkal gyorsabb vagyok kanyarban, mint az egyenesekben. Angyalka vagyok! Viktor, biztos lecserélném, ha wakeboardról van szó, de a kézenállásokban nem adom. Itt a vízen inkább mennék Lacival, mint Viktor. Mert láttam, hogy mit csinált. A hangulat a tetőpontján, de mi lehet vajon manyával? A kenuval nem tudtunk kijönni a vízből, mert ahogy haladtunk ki ebből a kis öböl részből, ebből a nádasosból, a szél folyamatosan visszafújta, és így a tengelyünk körül sikerült egyszer, kétszer, háromszor megfordulni. Ez nem segít nekünk sajnos. Szegény bácsi! Lehet, hogy kicsit kellett volna neki segítenem. Mondta, hogy fogjam csak a pénképezőgépet, és ő majd hív segítséget. Úgyhogy érkezett ez a csodálatos nagy hajó, és aztán kimentettek minket a vízből. Én minden alkalommal valamilyen zűrbe szoktam keveredni, hogyha külön jövök a csapattól. De szeretem a kihívásokat, hogy ez külön kalandosra sikerült. Most pedig elvisztem magam egy körre, mit szólsz hozzá? Jó, de mibe kapaszkodjak? Belém! Hú, hát nekem nagyon-nagyon gyors volt, és csak arra emlékszem, hogy azt hiszem volt olyan időszak, amikor nem sikítottam. De inkább több olyan időszak volt, amikor sikítottam. Más nem tudtam csinálni, mint kapaszkodtam belé,
és féltem a kanyaroktól. Velence tehát kitűnő kikapcsolódási lehetőségeket nyújt az extrém sportokat és pörgős programokat kedvelőknek, de azok is találhatnak elfoglaltságot, akik a nyugodtabb időtöltést részesítik előnyben. Azért itt maradnék most egész nap. Remek kezem, lábam. Mire várunk most, srácok? Anyára. Ki az a manya? Ki a manya? Manya, majd mindjárt megismeritek. B-vel vagy M-mel? M-mel. Manya. Na már valaki csiripel. Ő inkább kenúzott. De jó, hogy még itt vagytok. Sziasztok! Na, ő a manya. Rengeteget hallottam már. Ő a Viktor. Sziasztok. Igen. De jó. Persze, szia. Sziasztok! Itt napoztunk! Ide félsz még mellé, gyere! Én azt hittem, hogy itt óriási küzdelem van az elemekkel, és belepottyantok a vízbe. Ide csücs le! Köszönöm! Mi történt? Nagyon, nagyon komoly vagy. Viktor esett háromszor. Nem csak háromszor, volt az többi. Hát a Feri, érted itt csak, éppen nem ugratott ott át. Majdnem, hogy én is estem azért, de nagyon jó volt. És ti még nem éheztetek meg? Mert én már nagyon éhes vagyok. De mi megyünk Feri, velünk tartok egy ebédre? Hát természetesen. Menjünk, egy jó sport után már csak egy jó kaja hiányzik. Jaj, de jó, menjünk! Menjünk lángoshoz. Jó lángos. Jó van. Kitaláltuk a lányokkal, hogy ott a velencei parton beülünk egy kis hangulatos, ilyen kis kiülős helyre. Lángost tettünk, meg hamburgert, és hát ez ebben a napban ez pont belefér. Hát akkor egészségünkre. Jó étvágya! Apjára ütött a kis Herkules. Nem sokára az apja fejére nő. Vagy áll. Na, kieszed a hamburger húsomat, mi? Telebendővel indulhatunk Székesfehérvár felé. Első megállónk a Borivár. Kevés olyan művészt ismerünk, aki még életében felépítette saját emlékművét és múzeumát. Közéjük tartozik Bori Jenő. Hello! Hello. Mi vagyok, én turista? Ó, nézd, ilyen kis tündérkert. Jaj, de szép. Ezt na, a gicsparádi. Nekem tetszik. Picit nekem ez azért kaotikus volt, hogy mindenféle stílus belekóstolt ebbe, abba, és csak így összerakosgatta őket. Értékeltem, de ez nem az én világom. Azt kell, hogy mondjam, hogy elég sűrűn előfordul, hogy manyával így nézeteltéréseink vannak, ő másképp néz dolgokat, de ez nem feltétlenül baj. És meg is értem egyébként, hogy miért mondja, de én nekem pont az adja ezeknek a dolgoknak a szerethetőségét, hogy olyan esendőek, hogy nem tökéletes, mert van olyan, ami nem tökéletes, és mégis jó. A látszólag öncélú díszítményekkel ellátott, túlméretezett lakóház a magyarországi szimbolikus építészet különös példája. A vár külső és belső tereiben a legváratlanabb helyeken tűnnek fel a mozaikok, üvegfestmények, díszkutak és szobrok. Na ezt mondtam, hogy azért, tehát ez komoly. Itt vagy itt Székesfehérvár külvárosában, nézd meg, tehát ott így cseresznyét termesztenek, szőlőt, és itt a Borivár. Mr. Bori építész volt, vagy szobrász volt, vagy festő volt, vagy mi volt? Bori Jenő, hát ő építész volt, szobrász volt, még festő is. Festő is volt, képzeld el, ez egy ilyen igazi életművész. És volt, ő volt az egyetlen olyan művész, aki már így az élete során elkezdte ezt építeni. Aha. És kitalálta, hogy ez lesz az életműve. Így van. A Borivár után barangoljuk be Székesfehérvár belvárosát. Talán ez manyának is jobban fog tetszeni. Az István király által épített bazilika a török hódításig a középkori magyar állam legfontosabb és legszentebb helye volt. Azt tudtátok, hogy egy időben így minden ilyen fontos országgal kapcsolatos temetkezés, koronázás minden itt zajlott ezen a helyen? Igen, több. Azt hiszem, mint 15 királyunkat temettek és koronáztak. Koronáztak is itt, igen. Hát koronázóváros is volt Székesfehérvár. A bazilikát a törökök lőpor raktárnak használták, majd a város 1601. évi ostrománál felrobbant és megsemmisült. Az ásatások feltárták a bazilika nagyobb részét, amely szabadtéri romkertként ma is látogatható. A romkert hangulatában is, illetve az egésznek az energiája is lenyűgöző volt, és azt hiszem, hogy ez mind a hármunkra nagy hatást gyakorol.
a mauzóleumban Szent István szarkofágját is megtalálhatjuk. A 20. század elején vallották már az biztosan, hogy ez a szarkofág a 11. században készülhetett, és hogy eredetileg Szent István sírjából kiemelt erekék őrzése volt a célja. A nemzeti emlékhely mellett a középkori alapokra épült barokkváros nevezetes műemlékei, többek között a püspöki székesegyház, a püspöki palota, a ciszterci templom és rendház, a Zicsi palota, a Szent Anna kápolna, de a főtéren megtaláljuk a három kőoroszlán által tartott országalmát is, amely a város történelmi jelentőségét szimbolizálja. Én nagyon szeretem Székesfehérvárat, főleg itt a belvárosi részét. Azért, mert hogy nagyváros, de mégis olyan kicsi a belváros, könnyű bejárni, nagyon sok a látnivaló. Ide szerintem én még vissza fogok jönni. Gyerekprogrammal kezdtünk ma, azzal is zárjuk a kirándulást. Látogassuk meg a Kossuth utcában található híres órajátékot. Siessünk, mindjárt 6 óra van, és nem akarok lemaradni. Mielőtt az órajáték elkezdődne, szeretném meglepni a többieket egy sütivel, ugyanis itt, amikor jöttünk be, akkor láttam, hogy házi készítésű ilyen kis muffinok, meg cupcake-ek vannak, és gondoltam, hogy addig elszaladok gyorsan, és hozok nekik pár darabot meglepivel. Van még időnk? Bocsi? Szerintem egy perc. Vagy inkább fél perc. Nem is te lennél, Manya, hogyha házi pontosan sütit megérkeztél volna. Szóval aztán te sütötted. És pöttyösnek hívják. Jaj, várjam, helyet is. Az órajáték figurái a magyar történelem olyan királyi személyiségeit ábrázolják, akiknek nevéhez legendák fűződnek. Nagyon tetszett az órajáték, abszolút ilyen kis elbűvölő volt, még ültek körülöttünk nénikék, gyerekes anyukák, az egész ilyen lenyűgöző, ahogy ott jönnek ki a kis bábuk. Az egész zene is ilyen lenyűgöző volt, olyan volt, mint Rómában lennénk. Igazán kellemes dallam a fülnek. Ne aludjatok! Úgy egy kicsit elálmosodtam ettől a kis zenétől itt. Előző óráig még annyira pörögtem, aztán most itt leültünk ezzel a sütivel. Igen, nem tudom, hogy itt ez a kis szoborvándorlás, vagy a te muffinot tetted. Vagy a vízisízés. Meg a nap. Hajókádás. Meg a vár. A tó. Bátya, hogy elvezet. A kötélhúzás. A dobálás. Ú, az a kötélhúzás. Az a sok gyerek. Az. Azokat nem lehetett órázon tartani. Akkor menjünk? Igen, vigyetek. Menjünk. Na, talpra magyar, gyerünk! Ezennel nem csak a mai kirándulás, hanem a Túra Kommandó tavaszi évadja is véget ért. Számtalan csodás helyen jártunk. Számomra a legmaradandóbb élmény, amiért már hálás is lehetek, hogy ezt az egészet elkezdtük, az a Vadas Park Szegeden, és ott is a zsiráfok etetése. Ez egy szenzációs dolog volt. Nekem Győr városa volt az, ami legjobban megtetszett. Az egész hangulat, ami Győrben uralkodott, az a millió, azok a történelmi emlékhelyek, hát az a mai napig úgy gondolom, hogy az a bármikor visszamennék. Ami a legjobban meglepek, az a Sümegi várról való ereszkedés, mert hogy én sosem gondoltam volna, hogy én azt megbírom csinálni, és ahogy ott Klausmann Viktor lelkesített, és a végén sikerült, tehát én azt utána a hetekig meséltem, és ajánlom mindenkinek. Remélem, hogy ez folytatódhat, egy kis szünet után ismét elindulhatunk, és akár az országon belül, de remélhetőleg még a környező országokban is el tudunk menni. Túrázhatunk, ehetünk és kirándulhatunk együtt, valamint megnézhetjük a kulturális és mindenféle olyan helyszíneket, ami érdekes lehet az utazó számára. Hasonlóan izgalmas nyári túrákat kívánunk mindenkinek!
A túrával kapcsolatos részletekért látogassanak el Facebook oldalunkra és játszanak velünk. www.facebook.com/túrakommandó.